Akár a horrorfilmekben, feldúlt szoba, bomlásnak induló állati tetemek, orfacsaró bűz, 3 éve porladó lócsontváz és emberevő mangalicák, íme a kísértett ház Kömlőn. Ördög András izgő mozgó ember volt, az 59 éves férfit azonban napok óta nem látták a szomszédai. Az ajtó zárva volt és fény sem szűrődött ki az ablakokon. Sejtették, hogy nagy a baj, ezért a polgármesteri hivataltól kértek segítséget. Vasárnapi nap reggel volt, hogy a sógornének mondta, hogy keressék meg a Bandit, mert nekem gyanús lett, mert nincsen izéje. Hogy nem találtam itt az utcán, hogy nem ment vízé. Bűz van náluk. Nem győzzük a légyirtót venni. Állati tetemeket hordtak át. A rendőrök miután benyitottak a házba, meglátták Ördög András holttestét, amelyből szakértői vélemény szerint 3 mangalica evett. A több 100 kilós megvadult állatok még a rendőrökre is rátámadtak, így végül le kellett őket lőni. Bent tartózkodó sertések támadólag léptek fel, így elkerülhetetlen volt azoknak a lelövése.